Sziasztok! Szaniszló Róbert vagyok, a Focus Press Agency fotóriportere. A mai nap a Manfrottónak a kemény dobozos, gurulós bőröndjéről szeretnék pár szót mondani. Ezt a gurulós bőröndöt a Manfrotto Magyarországtól kaptam tesztelésre, és lassan, most már 7-8 hónapja tesztelem különböző környezetben, helyzetekben. Az elmúlt időszak tele volt izgalmas élményekkel és észrevételekkel, és most érett meg a gondolat, hogy összefoglaljam ezeket egy videoblogban. Így előjáróban az általános véleményem a bőröndről, hogy nagyon jól kiszolgálja a fotóst minden tekintetben és létező helyzetben. Mint ahogy láthatjátok, ez egy keménytokos bőrönd, amit hadászati anyagból készítettek, tehát roppantmód ellenáll a különböző ütéseknek, rázkódásoknak és egyéb fizikai hatásoknak. Nagyon hasznos, hogy bizonyos szituációkban rá lehet állni, vagy éppen rá lehet ülni. Mivel a táska tökéletesen ülőmagasságban van, több esetben is használtam úgy foci meccsen, fotózások alkalmával, mikor nem volt a pálya szélén fotósoknak kihelyezett szék vagy pad, hogy ráültem, és így gond nélkül tudtam fotózni a kívánt eseményt. A bőröndnek az egyik legjobb tulajdonsága, illetve nagyon praktikus, az az, amit egyébként utazások során tapasztaltam, hogy méretéből adódóan az összes fapados légitársaságnak a kabin bőrönd méretéhez igazodik, így gond nélkül felvihető a fedélzetre, és a felső podgyásztartóban elhelyezhető. Ha megnézitek, a bőrönd két biztonsági kioldó zárral van ellátva, megakadályozva a menet közbeni kinyílást. Ellenben a zárak felhúzásával már nyitható is a bőrönd. Mint ahogy láthatjátok, a bőrönd nem csak kívül, de belül is körkörös védelemmel van ellátva. Tele van párnázva, ahogy ez jól látható felül és belül is. Extra elválasztó panelek segítségével bárhogy alakíthatjátok a belső elrendezést kedvetek szerint, ennek tulajdonképpen csak a képzelet és az elválasztó panelek mennyisége szab határt. Itt az asztalon látható felszerelések segítségével bemutatok egy lehetséges elrendezési opciót. Először az itt látható 200-400-as teleobjektívet helyezem el a bőröndbe, így behelyeztem, és a válpántot így mögé elhelyezem. Ezt követően a vázat helyezem el az erre kialakított rekeszben, és a válpántot így szépen mellé igazítom. A sorban a 16-35-es objektív következik, melyet az erre kialakított helyre helyezek el, majd ezt követően a 15 millis halszemet helyezem az erre kialakított rekeszben. Végül a 70-200-as objektívet helyezem el a bőröndbe, aminek a bőrönd rövidebbik oldalán alakítottam ki a helyet. Így jól láthatóan minden rendelkezésre álló teret maximálisan kihasználtam. A fedél lecsukását követően jól látható, hogy minden elfért, és az eszközök biztonsága maximálisan garantált és szállításra kész. Amennyiben a bőröndöt felállítjuk, akkor láthatjátok, hogy az oldalán helyet kapott egy kézi hordozó fogantyú. A hátoldalon található biztonsági retesznek az elhúzásával húzható ki a fogantyúja, aminek segítségével a bőrönd húzható állapotba kerül. A bőrönd kerekei gumírozottak és nagyon kellemes gurulást biztosítanak. El kell, hogy mondjam, hogy többféle talajon is teszteltem munkám során, és mindenhol gond nélkül megállta a helyét, és jól gurult. A bőrönd külsejét használat során több külső hatás érte, melynek nyomai már felfedezhetőek a bőrönd oldalán, ezeken a pontokon itt található egy-két karcolás, valamint az alján is. Azt kell, hogy mondjam, hogy pár kisebb karcolástól eltekintve a bőröndön sehol nem jelent meg repedés vagy netán törés.
Én azt gondolom, hogy a bőröndanyag is nagyon jól vizsgázott az elmúlt hónapok használatai alkalmával. Igazából egyetlen észrevételem van a bőröndöt illetően, hogy amennyiben menet közben szeretnénk hirtelen felemelni, akkor csak az oldalt található fogantyút tudjuk használni, vagy meg kell állnunk, és visszatolva a húzó részt, alapállapotba helyezve, tudjuk azt követően felemelni. Végezetül azt gondolom, hogy egy sokoldalú, felhasználással bíró bőröndöt kap, aki ezt a terméket megvásárolja. Mindazonáltal, hogy a felszerelését a maximális biztonság mellett tudhatja. Örülök, hogy megnézted ezt a videót, találkozunk legközelebb, sziasztok!